Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Erős áram Istenünk, és külön szeretettel köszöntöm Molnár Lillát közöttünk, aki a mai könyvbemutatón egy kicsit erről a Douglas és Vogt féle könyvről fog nekünk mesélni. De mielőtt belekezdenénk, hogy mi is ez a projekt, Lilláról csak pár szót, de majd biztos bővebben is fog, hogy jelenleg PhD hallgató az Evangélikusi Tudományi Egyetemen, és hamarosan majd ott végez is, itt tanít is, és egyébként a Szélrózsának a szervezője, szervezőtársam, és a mostani motto, ami a Gyulai Szélrózsán, a nem a félelem lelkét kaptuk, ez lesz a motto, ez is hozzáfűződik, tehát tőle ered, és azért is kértük meg, hogy ma Lilla, te mutasd be ezt a kötetet, mert hogy van egy kis zenei érintettséged is, és ez de arról majd te valószínűleg fogsz úgyis bővebben mesélni, és ez a kötet, ez egy olyan kötet, aminek szintén van egy kis zenei érintettsége. Ugye itt 8 evangélikus ifjúsági zenekar közreműködésével készült egy zenei melléklet, ami meghallgatható, és a könyvhöz egyébként automatikusan jár is, hogyha valaki megvásárolja, de külön is megvásárolható lesz CD-n is. Az eredeti német könyvhöz az maga a szerzőpáros készített egy zenei mellékletet, de engedélyt adtak arra, hogy magyar nyelvű dalokkal helyettesítsük az eredeti dalokat, és így készült Schmidélius Gábor ötlete alapján el az új kis zenei melléklet, a 8 evangélikus ifjúsági zenekarra, akiknek adott témára kellett dalokat írni és felvenni, és a Gyermek és Ifjúsági Bizottság támogatásával gyakorlatilag a hangfelvételek is itt pontosan alattunk az alaksorban kialakított stúdióban kerültek felvételre. De igazából, ami miatt most itt vagyunk, hogy egy kicsit megismerjük Klaus Douglas és Fabian Vogt gondolkodását, illetve azt a módszert, vagy azt a megközelítést, ahogy ők fontosnak gondolják az evangélium üzenetét alapvetően nem hívőkhöz eljuttatni, vagy legalábbis egy utat bemutatnak, hogy hogyan válhat valaki Krisztus követővé, vagy hogyan tudhatja az üzeneteket megismerni jobban, és ők egy olyan könyvet adtak ki, aminek az eredeti német címe az Expedition zum Ich, aminek volt aztán 2 folytatás is Németországban, majd meglátjuk, hogy Magyarországon lesz a folytatása. Mindenesetre a fordítás elkészült, a könyv itt van a kezünkben, és erről bővebben pedig akkor Molnár Lilla fog egy kicsit mesélni nekünk. Köszönjük, hogy itt vagy. Köszönöm a meghívást és a feladatot, vagy a bizalmat a könyvhöz. Talán érdemes azzal elkezdeni, hogy öröm kézbe venni a kötetet. Gratulálok, szerintem egy nagyon szép és igényes, kívülről is igényes könyvet hoztatok össze, és szerintem ez nagyon fontos, mert ami szép, vagy ami megfog, azt nagyobb eséllyel veszi le az ember a polcról, hiába valami nagyon jó tartalmilag, hogyha a külseje nem olyan megnyerő. Hadd kezdjem azzal, hogy már utaltam röviden rá, hogy többen megszavazták nekem azt a bizalmat, hogy ez az én könyvem. Valószínű a plakát miatt, mert a Douglasnak, vagy Douglasnak és a Vogtnak a neve kisebb betűkkel szerepel, és a cím után nagy betűkkel szerepel az én nevem. Tehát a című könyvét bemutatja Molnár Lilla, evangélikus lelkész. És többen jöttek oda hozzám, hogy hát ilyen fiatalon gratulálunk, hogy már publikált szerző vagy, és hogy mindenképp el fogjuk olvasni. Aztán többen mondták, hogy meg kellett volna őket hagyni ebben a hitben, és akkor hát, ha eljönnek, meg tényleg elolvassák. De igen, mindenkit ki kell ábrándítanom a kamera másik oldalán, meg a jelenlévőket is, hogy sajnos ez nem az én könyvem, hanem Klaus Douglas és Fabian Vogt könyve. Illetve hát a zenékhez sincs túl sok közöm abból a szempontból, hogy nem írtam egyiknek sem a szövegét és a zenéjét, de nagyon jól ismerem mindegyik számnak az alkotóját, és sokra tartom a munkásságukat. Az én zenei érintettségem az talán a Fóti Kántor képző nyomán lehet releváns. Én hiszem és vallom, hogy a teológiai indítatásomat azt a kántorképzőben az egyházzene mellett nyertem el. Persze aztán a könnyű zenei vonal is
megfogott, és sok ifi zenekarban, meg ifjúsági órán zenéltem én is. És nagyon jónak tartom ezt a koncepciót is, hogy nem csak az, hogy zene van a fejezetekhez és az olvasmányokhoz, hanem hogy saját zenéink vannak, szerintem. Eddig szuper. Igen, egy kicsit a szerzőkről, ha már bevallottam, hogy nem az én könyvemről van szó. Klaus Douglas egy Svájcban született német teológus, aki egy Frankfurt melletti gyülekezet lelkésze volt 20 évig, és azt lehet róla olvasni, hogy nagyon népszerűek voltak az Isten tiszteletei, nagyon, nagyon sokan látogatták, mert olyan friss élettel telt és hozzáférhető volt. És aztán persze ő előadásokat is tartott ennek nyomán, és publikált könyveket is a témában, hogy hogyan lehet megújítani, nem kicserélni, hanem élettel telivé és kortárs emberek számára is hozzáférhetővé tenni az Isten tiszteletet. Az új reformáció, meg talán a szeretet ünnepe is például nekünk még tananyag is volt a teológián, és úgy tudom, hogy Douglas járt Magyarországon is, és tartott előadást nálunk is. És ahogy Bálint is mondta, az expedíció, mint ötlet, sorozattá alakult. A 13-ban és 16-ban jelent meg a másik két expedíció. Az egyik az expedíció a kezdetekhez, a Márk evangéliumáról szól, ez egy 13-as könyv, 16-ban pedig expedíció a szabadsághoz, ez a reformáció témáját járja körül. Fábián Vogt szintén lelkész Németországban, és nem az expedíció sorozat, most már mondhatom, így az első közös vállalkozásuk, több kötetet szerkesztettek együtt, és úgy tűnik, hogy ők egy jó párost alkotnak. Vogt is egy sokoldalú ember, irodalmár, zenész, író és lelkész. Az ő a disszertációját homiletikai témából írta, talán ezt is érdemes elmondani, az igehirdetés, mint élmény címmel. Azért fontosak ezek a dolgok, mert nem egy szokványos, áhítatos vagy meditációs könyvet tartunk a kezünkben, tehát ezek a háttérinformációk is előre jelzik, hogy itt valami kreatív, különleges dologról lesz szó, illetve különleges módon van szó újra a régi és jól ismert Bibliáról. Igen. Szeretném megmutatni az érdeklődőknek azt, hogy ennek a két szerzőnek a módszerei, a megközelítéseik milyen erősségeket hordoznak, és szeretnék hátteret is adni majd most itt a rövid időnkön belül, illetve segítséget, hogy együtt tudjunk működni ezekkel a módszerekkel, és megértsük, befogadjuk, amit készítettek számunkra. A könyvben nem csak szöveg szerepel, hanem számos fénykép, rajz és karikatúra is, tehát a szerzőpároson túl még egy kreatív tím is dolgozott azon, hogy illusztrálja, vagy úgy lazítsa a szövegeket, frissé tegye őket. Talán érdemes az ő nevüket is megemlíteni. A fényképeket Pietro Sutera készítette, a karikatúrákat Tész Carstens, és további képanyagot és ötletet adott Fábián Vogt felesége Miriam Külme Vogt. Most pedig mielőtt belelapozunk a könyvbe, hogy mégis miről van szó, hallgassunk egy kis zenét, a Közel zenekar Ott vagy című számát. Honnan tudjam, ki vagy te? Egyszer kék szemű, másszor fekete. Annyiféleképpen látlak téged. Honnan tudjam, hol vagy te? Ha kérdezlek, vajon figyelsz-e? Olyan sokszor szólítalak téged. Hogyan érthetnélek meg, ha nem vagy fogható? Hol a zajban hangodat, hol egymásban arcodat, hol az ég a földnek megnyílik, ott vagy közel. Ég
Ezek a kedves arcok, szintén kedves barátaim, teológus, illetve lelkész kollégáim. Szerintem ez egy izgalmas dolog, hogy azért az expedíció, vagy a 40 nap alatt az én körül még úgy szoknom kell, hogy referálok a könyvre, vagy hogyan említem otthonosan. Tehát, hogy ige hirdetés is van benne, és az, hogy ezt az ige hirdetést lelkészek illusztrálják a zenéjükkel, szerintem ez egy különleges, izgalmas dolog. Nem minden zenekar áll lelkészekből, de a közel az éppen egy ilyen formáció. Úgy készültem erre a mai alkalomra, hogy megpróbáltam megfogalmazni azokat a kérdéseket, amik mondjuk érdekelhetik azokat, akik nem foglalkoztak a könyvvel korábban, nem ismerik. Például egy ilyen kérdés lehet, hogy mi ez a könyv, mire való és kiknek szól. Hát lehet azt mondani, hogy ez egy áhítatos könyv, úgyis funkcionálhat esténként vagy naponta, meditációs kötetnek is lehet mondani, hiszen nagyon sok gondolatébresztő, elcsendesedésre, reflektálásra hívó dolog van benne, illetve imádságos kötet, hiszen nagyon hangsúlyosan erre buzdítja és segíti az embert. Nem csak információt ad, azt is sokat, de élményt is ad, pont a képek és az összetett megközelítés által, amivel a szerzők dolgoztak. A címben elárulja, hogy egy 40 napos, tehát rendszeres olvasásra hívja az érdeklődőt, illetve reflexióra. Ez alatt az idő alatt két alapkérdés szervezi a témákat, illetve az egész tartalmat. Egyrészt az, hogy ki vagyok én. Ami önmagában rejti azt, hogy ki vagyok, hová tartok, mit gondolok, mit csinálok, mi az, ami mozgat engem, mi az, ami blokkol esetleg, mire vágyom, és még sorolhatnánk egy szóval, önmagunk megismerését kívánja elősegíteni ez a könyv, és sokan erre legyintenek, de nem szabad lebecsülni ezt a dolgot, mert, és ehhez kapcsolódik a másik kérdés, Istennek a megismerése, az, hogy kicsoda Isten, mint az életünk egyik legfontosabb kérdése, nem elválasztható attól, hogy ki vagyok én. Isten ismerete nem elválasztható attól, hogy mennyire ismerem önmagamat. És hát a kicsoda Isten kérdés még könnyen kifejthető például, hogy hogyan jelenik meg a Bibliában, mit üzen a Szentíráson keresztül, és hogy hogyan lehet személyes kapcsolata vele az embernek, nekünk. Tehát 6 héten keresztül 40 napon át olvashatjuk a jól tagolt útravalónkat, és ez a 6 hét további központi kérdéseket fogalmaz meg, azok köré építi a napi kisebb, részletesebb tartalmakat. Minden naphoz a Bibliának egy-egy szakasza, kapcsolódó szakasza társul be, hogy segítse a gondolkodást és a reflexiót. És a két irány nem válik szét itt sem. Ahogy mondtam, a szerzőknek nagyon erős meggyőződése, hogy az én kérdés és az Isten kérdés összetartoznak. Nem csak teológiai alapvetést, vicces vagy szép képeket, hanem feladatokat is tartalmaz a könyv. Feladatokat is kapunk időnként, például aki kedvet érez magában, napról napra megtanulhat egy bibliai mondatot. Minden nap végén van egy úgymond memoriter, ami opcionális, de aki vállalkozik rá, ezzel mélyítheti a biblia ismeretét és javíthatja a memóriáját. Emellett pedig bátorítanak bennünket, hogy például figyeljünk meg dolgokat a természetben, vagy magunk körül. Képzeljük bele magunkat bizonyos helyzetekbe, időnként már bibliodrámás elemekkel operálnak ezek a részek. Illetve, hogy reflektáljunk bibliai szakaszokra a saját életünk tapasztalataink fényében. Például a 10 parancsolatra, ahogy a Luther buzdít minket, nem mint szabályrendszerre, hanem mint egy tükörre tekintsünk, és így vizsgáljuk meg az életünket. Felkínálják nekünk azt a lehetőséget, hogy ima naplót vezessünk, tehát, hogy leírjuk a gondolatainkat, imádságainkat, amihez később is visszatérhetünk, és újra rácsodálkozhatunk, hogy hol tartottunk korábban.
És természetesen a legfontosabb bátorítás, hogy minden nap keressük a személyes kapcsolatot és kommunikációt Istennel, azaz, hogy minden nap imádkozzunk. Biztosan többször elő fog még kerülni, hogy, mert ez engem nagyon megérintett, hogy a könyv nem feltétlenül csak tanítani akar, illetve egy bizonyos szűk irányba terelni bennünket, hanem rendkívül nyitott az ember kérdéseire, a kétségeire, és megenged nekünk sok mindent. Megengedi azt, hogy ne értsünk mindig egyet velük. Tehát nem azt mondják, hogy mi lelkészek vagyunk, meg tudjuk mondani, hogy miről mit kell gondolni, hanem felkínálják azt a lehetőséget, hogy lehet, hogy te ezt máshogy gondolod, vagy lehet, hogy neked ezt nehéz elfogadni, vagy nehéz elhinni. Azt gondolom, hogy ez a nyitott és megengedő hozzáállás, ez egy őszinte dolog és segítség az olvasó számára. És persze ugyanilyen kommunikációra, illetve hozzáállásra bátorítanak bennünket magunkkal kapcsolatban is. Tehát, hogyha a saját dolgainkra reflektálunk, akkor legyünk őszinték magunkkal. Ha pedig Istennel szeretnénk kapcsolatot fölvenni, akkor azt is ilyen egyházi maníroktól mentes őszinte módon tegyük meg. Igen, és ehhez azt gondoltam, hogy az Oda hívlak című dala Large Room-tól egy passzoló dolog lehet. Füke Szabolcs vezeti a Large Room zenekart, szintén lelkész kollégám, és régóta írnak zenéket és szövegeket. Biztosan tűkön ülnek a hallgatók, tűkön ültök, hogy na akkor tulajdonképpen mi is van ebben a könyvben, mit is tartalmaz ez a könyv, teljesen jogosan. A kezdetek megjelölésére használt gyakori szófordulatunk itt szó szerint értendő, Ádámtól és Évától kezdi a könyv a történetet, illetve hát a világ teremtésétől. De a 40 nap nem a bibliai kronológiát követi, és nem is a bibliai könyvek kanonikus sorrendjét, hanem az ige hirdetések az élet kérdésekhez csatlakoznak. Ez a 6 kérdés a következő. Ki vagyok én valójában? Hogyan leszek szabad? Mi határozza meg a tetteimet?
Hogyan tudok kapcsolatba lépni Istennel? Hová tartozom? Hová tartok? A könyv nagy erényének tartom azt, amit Bálint is kiemelt, hogy nem csak azokkal számol olvasóként, akik gyülekezetben nevelkedtek, rendszeres igehallgatók vagy igeolvasók, hanem tekintettel van azokra is, akiknek esetleg több kérdésük van. Kevesebbet tudnak a Bibliáról, a bibliai időkről, vagy éppen kritikusabban állnak hozzá az egyház tanításához. És nagyon fontos, hogy számol azokkal is, akiknek nincsen még kapcsolatuk Istennel. Azokkal, akik talán nem is hisznek Isten létezésében, vagy a jelenlétében a világban, de valami miatt mégis a kezükbe került ez a könyv. Őket pedig nyitottságra kéri, hogy hagyják magukat vezetni a korábban említett megismerés kettős útján, és egyszerűen adjanak esélyt ennek az Isten dolognak. Talán emiatt is van az, hogy nagyon hangsúlyosak az alapok. Például a második nap tételmondatai ezek. A világ fejlődése mögött egy irányító szellem áll, akit Istennek nevezünk. Egy-egy ilyen tételmondatot nagyon érthetően és tömören fejtenek ki a szerzők. Például emögött a tételmondat mögött az a magyarázat áll, hogy Isten tulajdonképpen egy személy, akinek öntudata van, és aki önrendelkező módon cselekszik, akivel tudunk kommunikálni. Nem csak egy erő, hanem egy erő, ami létrehozta és irányítja a világ mechanizmusait, hanem személy, aki tud szeretni. És a személyszerűségünket tőle kapjuk a teremtésben. Sokszor mondjuk azt, hogy Istent emberként képzeljük el, antropomorf tulajdonságokkal próbáljuk leírni, de tulajdonképpen eredendően ez fordítva van. A személy szerűségünk az Istentől származik. Hadd olvassak egy idézetet ehhez kapcsolódóan. Arra lettünk teremtve, hogy Istennel személyes kapcsolatba lépjünk, és a vele való párbeszédből adódóan felelősséggel éljünk és cselekedjünk a világban. Az ehhez kapcsolódó tételmondat, a tételmondat folytatása ezen a témán belül, hogy Isten áll a világ létrejötte és működése mögött. A második az, hogy a világ kezdettől fogva veszélyeztetett. Tehát, hogy vannak olyan dolgok, amelyek magukban hordják az elromlás, a problémák, a gondok, a katasztrófák esélyeit. Tehát az élet egy nagyon sérülékeny dolog minden élőlény esetében. És a veszélyeztetettség különböző formái az Istentől való eltávolodásban, az Isten távol létében vagy távolságában gyökereznek. Ezen a napon a harmadik tételmondat pedig így hangzik, a teremtésen belül az ember különleges helyet foglal el. Tehát a 6-7 nagyobb egységén belül minden napnak megvan a maga témája, a hozzá kapcsolódó igeszakasz és magyarázat vagy meditáció, illetve ezen belül is még tovább megy a tagolás például ilyen tételmondatokra. Azt, hogy az ember különleges helyet foglal el, azt sokszor úgy mondjuk, hogy az ember a teremtés koronája, ami egy meglehetősen kétséges állítás. Igazából nyitva hagyja a kérdést a szerzőpáros afelé is, hogy nem tudhatjuk például, hogy rajtunk kívül van-e intelligens lény még a teremtettségben. És így azt kell mondanunk, hogy az ember az általunk ismert, vagy a teremtésből, amit mi megismerhetünk, annak a résznek a koronája. Illetve, hogy tulajdonképpen az ember elbukott a teremtés koronájának lenni azzal, hogy kizsákmányolja és pusztítja a természetet. Talán ez ma aktuálisabb, mint valaha, és fontos dolognak tartom, hogy a szerzőpáros már 15 évvel ezelőtt, azt hiszem 2006-os az eredeti könyv, már akkor felismerte, hogy erről szót kell ejteni a Biblia értelmezés, illetve a keresztény felelősség kapcsolatában, hogy az a mód, ahogyan bánunk a környezetünkkel és a természettel, az nem biblikus. Most itt nem fogom elmondani azt a szokásos kampánybeszédemet, amit a hulladékmentes, környezettudatos élet mellett szoktam tartani, ahol csak lehetőséget kapok. Akit érdekel, hogy mit gondolok a témában, az nyugodtan
lapozza fel a Facebook oldalamat, vagy jelöljön be, és érteni fogja, hogy miről beszélek. Tehát ez szerintem egy nagyon fontos és nagyon aktuális dolog, hogy elgondolkodjunk arról, hogy tulajdonképpen Isten mit bízott ránk, és ezt a felelősséget, vagy ezt a mandátumot mi hogyan kezeltük, hogyan használtunk, és hol tartunk ma ennek fényében. Például úgy, hogy Magyarország nem akart csatlakozni a karbonsemlegesség célkitűzéseihez. Szókimondó és már-már felkavaró szövegeiről ismert a LIFT, akik nem frázisokban, hanem egyedi és érdekes megoldásokban gondolkodnak. Ehhez a kötethez a Sivatagban című számot készítették. Tényleg, amikor összeszedtem ezeket a témákat, vagy kiválasztottam azokat a gondolatokat a könyvből, amik engem megfogtak, akkor olyan jóleső érzés volt átélni, hogy tulajdonképpen mindegyikhez tudok társítani egy számot, ami valamilyen módon illusztrálja azt a gondolatot, amit kiragadtam. Három tartalmi egységet szeretnék kiemelni, ami szerintem érdekes, fontos, vagy ami nagyon markáns szeletét adja az Isten hitünknek. Például az emberré vált Isten ige kérdése. Ez a 21. napon kerül elő, és a 4. héten azzal a nagyobb szervező kérdéssel kapcsolatban, hogy hogyan tudok kapcsolatba lépni Istennel. És ez a fejezet János evangéliumának első fejezetét hozza bibliai szakaszként, ami az egyik legszebb szakasza, de ugyanakkor a legnehezebben érthető szakasza a Bibliánknak. Ez a bizonyos kezdetben volt az ige, és az ige Istennél volt, és Isten volt az ige, ő kezdetben az Istennél volt. Itt egy rövid áttekintést olvasunk arról, hogy tulajdonképpen miről is szól az, hogy az Isten emberré lett? Miért van erre szükség, és mit is jelent ez, vagy hogyan is kell ezt elképzelni? Miért lesz az Isten emberré? Azért, hogy ezt nem ennyire direkt módon, csak ahogy kiemelem ezt a gondolatot, így hangzik. Azért, hogy egyszer s mindenkorra rendbe tegye az Isten és az emberek közötti fájdalmas kapcsolat komplexumot.
az emberek örök hűtlenségét, egoista konokságát, önzését és javíthatatlan tökéletlenségét csak egy valaki tudja helyreigazítani, maga az Isten. Ez annak a konklúziója, hogy nem azért volt szükség az emberi létre, hogy világossá váljon, hogy az Isten könyörületes, hiszen az Isten az. Vagy hogy kiérdemeljük Isten szeretetét, az Isten maga a szeretet. Azért volt erre szükség, mert mindazt, ami bennünk töredékes és hiányos, az csak az Isten tudja helyrehozni, megjavítani, vagy egységbe állítani. Olvasom egy kicsit tovább. Tehát Isten úgy él, hogy példájával megmutatja tulajdonképpen, hogy is kellene kinézzen a földi lét. Legyen szeretetteljes, barátságos, igazságosságra törekvő, szerény. Létével és mindennel Istenre mutató. Mintha meg lehetne tanulni a világot Isten szemével nézni, és ezáltal valóban új emberré válni. Ezek a negyedik hétnek a fejezetei azzal foglalkoznak, hogy kicsoda Jézus. Mit ismerünk meg belőle a Biblián keresztül, hogyan tudunk hozzá közel kerülni. És minden arra a kérdésre vezetődik vissza, hogy hogyan tudok kapcsolatba lépni Istennel. Ezt mondja a könyv egész egyszerűen. Úgy, hogy belátom, hogy ezt a kapcsolatot nem tudom saját erőmből kialakítani, hanem csak ajándékként fogadhatom el. És itt ehhez kapcsolódóan hadd mutassam meg, hogy hogyan is néznek ki a fejezetek. Minden nap végén találunk egy ilyen összeállítást, táblázatszerű részt, amelyben van egy idézet, gondolkozz el, amikor valamilyen híres teológusnak vagy híres embernek az idézete, akkor megjelölik, hogy ki a szerző, és amikor nincs idézőjel, akkor gondolom, hogy ez a szerzőpárosnak a saját gondolata. Például ehhez a naphoz, amiről beszéltem, az az idézet kapcsolódik, hogy nem egy bizonyos viselkedéstől, hanem egy kapcsolattól leszünk keresztények. Minden nap végén található a kérdések, amikről említettem, hogy megengedőek, és nagyon nyitottan állnak hozzá. Mindig megkérdezik, te ezzel egyetértesz, vagy te ezt hogyan tudod elképzelni? Simán elgondolható az, amiről beszélünk, vagy itt van valami, ami nem világos számodra. Például ehhez a témához kapcsolódóan azt kérdezi a könyv, hogy melyik karácsonyi történet tetszik az olvasónak jobban? A Lukácsé, amit Lukács 2.1.20-ban találunk, vagy pedig a Jánosé, ami egy rendhagyó karácsonyi történet, ez a bizonyos filozófiai dolog arról, hogy az ige hogyan lett emberré. És a gyakorlati feladatok pedig a következő pontban találhatók, javaslat az imádsághoz, általában ezek tartalmazzák a megfigyelést, a levélírást, a reflexiót, és ahhoz kapcsolódóan, vagy abból kifolyólag az imádságot. És az említett memoriter, itt János 1.12, akik pedig befogadták azokat, felhatalmazta arra, hogy Isten gyermekeivé legyenek mindazokat, akik hisznek az ő nevében. És ezt az összeállítást, ezt a táblázatot minden napnál megtaláljuk. A 21. napon napnak az a címe vagy témája, hogy a lelki gondozó, ugye ez még mindig Jézus megismerésére vonatkozik, és ez a nap a samáriai asszony történetét dolgozza fel. Nekem ez egyébként is egy nagy kedvencem ez a történet, de rendkívül izgalmasnak tartom, ahogy a szerzők hozzányúlnak a történethez. Mindig kapunk egy kis kortörténeti segítséget, hogy el tudjuk képzelni, hogy egy-egy bibliai történet milyen kontextusban, milyen történelmi, földrajzi, szociális egyéb helyzetben fordul elő, hogy így jobban megértsük, hogy amiről szó van a történetben, azt tulajdonképpen mit is jelent. Például arról beszél itt egy kicsit bővebben a szerző, hogy Jézus azzal, hogy a samáriai asszonnyal szóba áll, az ő beszélgetésük az többszörösen egy tabu döntögető, már-már botrányos megnyilvánulás Jézus részéről. Miért is? Azért, mert
A zsidók és a samáriak közötti ellentét miatt a zsidók inkább elkerülték Samáriát és kerülő utat tettek. Jézus mégis azt választja, hogy átmegy Samárián, vállalva ezzel a samáriaiakkal való érintkezést. Nyilvános helyen férfi nem beszélt nővel, egy rabbi pedig elképzelhetetlen volt, még azt olvassuk, hogy nyilvános helyen a saját családjának nőtagjait sem szólíthatta meg, mégis itt elkezd beszélgetni egy idegen nővel. Ráadásul ennek a nőnek a magánélete több mint nem rendezett, eddig 5 házassága volt, és egy 6. valakivel él együtt házasságon kívül. Arra is visszacsatol a szerző, hogy ez még ma is probléma lehet a kisebb közösségekben, és kirekeszthetik azt, akinek mondjuk így alakul a magánélete. És a 4. tabu pedig az, hogy Jézus vizet kér ettől az asszonytól. Tehát az Isten nagyon emberszerűen, vagy emberi minőségében látható itt fáradtan és szomjasan. És az is az alfejezetnek a címe, hogy Jézusnak szüksége van ránk. Ez egy meglepő, vagy egy elgondolkodtató kijelentés. Ő maga is így mondja, mármint a szerző, lélegzetelállító gondolat. Lehetséges, hogy az élő Isten fia, igen, maga Isten szomjazik, és ezt a szomjat a földön csak én vagyok képes csillapítani? Igen, és ehhez a kérdés felvetéshez kapcsolódik az, hogy nem csak az Istennek van szüksége ránk, ha már megengedtük magunknak ezt a merész gondolatot, hanem nekünk is be kell látnunk, hogy szükségünk van Istenre. És itt lehetne tovább folytatni, elemezni, nem szeretném lelőni teljesen az olvasmány élmény poénját, hogy az ő beszélgetésük kettős szinten megy végig, mintha folyamatosan elbeszélnének egymás mellett, még meg nem születik az asszonyban a felismerés. És nagyon fontos, hogy ne csak az Isten kérdésről, hanem itt szeretném megmutatni, hogy a könyv valóban önreflexióra és önismeretre hív bennünket, hogy a felismerés, amit megszületik az asszonyban, ez az a felismerés, amelyre tulajdonképpen mindannyiunknak szüksége van. Olvasom az idézetet. Ha tudni akarjuk, mi az élő víz, akkor szembe kell néznünk saját vágyakozásunkkal. Mire is vágyunk tulajdonképpen, amikor életre, szeretetre, védettségre vágyunk? Vagy szabadságra és függetlenségre vágyunk? Mi rejtőzik az elismerés iránti sóvárgásunk mögött? És amögött az igényünk mögött, hogy növeljük személyes jólétünket vagy hatalmunkat? Egyházunk egyik alapproblémája, hogy ezeket a kérdéseket legtöbbször csak az erkölcs szintjén képes kezelni, ahelyett, hogy, mint Jézus, az emberek vágyának gyökereit nézné. Mire vágyunk valójában? Mert az az ember, aki pénzre, hírnévre vagy dicsőségre vágyik, valójában nem csak pénzre, hírnévre vagy dicsőségre vágyik. Aki szexuális kielégülésre vágyik, az nem csak szexuális kielégülésre vágyik. Ezek mind csak a jéghegy csúcsát alkotják. Alattuk a vágyaknak egy sokkal mélyebb rétege húzódik. Vágy a szeretetre, arra, hogy feltétel nélkül elfogadjanak. Az egészben az az izgalmas, hogy a réteg alatt még egy réteg húzódik, és ez mindig Istennel kapcsolatos. Jézus ezt a réteget próbálja felszínre hozni. Lelkészként, teológusként, aki már többször tartottam ige hirdetést a samáriai asszony történetéből, elgondolkodva, illetve érdeklődve olvasom ezeket a gondolatokat. És nem is azért, mert mintha annyira újat mondana, hanem mert valahogy nagyon egyszerűen és hozzáférhetően mondja ezeket a gondolatokat, vagy vezet a reflexióban. A 3. téma, amit ki szeretnék emelni, ami szerintem a hitünk talán legközpontibb eleme, Jézusnak a keresztje, a kereszt halála. A megfeszített címet viseli ez a fejezet. A 26. napról van szó.
Itt hadd mondjam el, hogy a bibliai idézetek nem csak egyféle formában szerepelnek a könyvben, hanem minden naphoz kétféle fordítást is találunk. Az eredetiben Luther bibliájának a fordítását hozza a könyv, és mellette pedig Fabian Vogt saját költői fordítását. Itt nekünk a 90-es protestáns újfordítás szerepel, és mellette pedig a 2014-es revidált újfordítás, ami helyenként hozza ezt a költői élményt. Olvasok ebből, tehát ez a bibliai szöveg lesz Ézsaiás könyvének 52. fejezete. Isten így szól: küldök majd valakit, akinek sikerülni fog engem és az embereket összebékíteni. Ünnepelni és dicsőíteni fogják majd, bár hihetetlenül visszataszító lesz a külseje, és szinte nem is látszik rajta emberi mi volta. Sok nép álmélkodni fog a láttán, és még uralkodóik is befogják előtte szájukat. Olyan dolgokat látnak majd az emberek, amelyekről még soha nem hallottak, és olyan dolgokat tapasztalnak meg, amelyekről álmodni sem mertek volna. Ki hisz ezeknek a szavaknak? Ki érti Istennek ezt a tettét? És az ehhez tartozó magyarázat, talán cseng a fülünkben a klasszikus újfordítás erről a bizonyos Isten szolgájáról. Sokan csak iszonyodnak tőle, annyira torz, nem emberi volt a külseje, emberhez nem méltó volt alakja. És akkor ez az újfordítás pedig ezt így mondja, hogy hihetetlenül visszataszító lesz a külseje, és nem is látszik rajta az emberi mi volta. Azt is felajánlják a szerzők, vagy felhívják a figyelmet, hogy érdemes a fordítási különbségeken elgondolkodni. Mert ugye minden fordítás egyfajta értelmezés is, talán ezt jól szemlélteti az egymás mellé helyezett kétféle bibliai szöveg. És itt az egyik alfejezet klasszikus címet visel, de mégis fontosnak tartom. Mit jelent az, hogy Jézus meghalt a bűneinkért? Ez valami olyan dolog, amiről sokat beszélünk, és mindig egy kicsit szemlesütve, vagy úgy magunkat összehúzva beszélünk erről, hiszen arról van szó, hogy Isten szenved helyettünk. De hogy miért kellett Istennek erőszakos és véres halált elszenvedni helyettünk, ennek az értelméről hadd olvassak egy kicsit. Mindannyian tanultuk, hogy Jézus helyettünk halt meg a bűneinkért. Nem szabad ezt a gondolatot úgy értelmezni, ahogy sajnos sokszor értelmezték, vagyis hogy Isten véres emberáldozatot követel a megbocsátás áraként. Igazságérzetünk teljesen jogosan ellenkezik ezzel. Sokkal inkább így magyaráznám ezt a mondatot, amikor egy ember csak a saját útját nézi, mások szükségszerűen kárt szenvednek, lemaradnak az út szélén. Ennek helyrehozására két lehetőség van, vagy védekezünk, vagy megbocsátunk a másiknak. De addig nincs hatásos és hiteles megbocsátás, amíg az, aki mondja, nem hajlandó elfogadni azt, amit a másik tett vele. A megbocsátás azt jelenti, te valami rosszat tettél velem, de nem büntetlek meg emiatt, hanem azt akarom, hogy közted és köztem minden rendben legyen, akkor is, ha ez számomra súlyos hátrányokkal jár. Inkább elviselem a kárt, mint hogy a közted és köztem lévő kapcsolat komolyan elromoljon. Ezt jelenti, hogy Jézus áldozat a bűneinkért. Isten nem követel áldozatot, hanem áldozatot hoz. Isten szeretete olyan hatalmas, hogy inkább képes elszenvedni a legnagyobb veszteséget, mintsem, hogy elveszítsen bennünket. A Valami Más teológus zenekar Hiányzol című számát. Ah!
A könyv nem csak fontos és minket foglalkoztató témákat vet föl, de ugyanakkor izgalmas teológiai kérdéseket is. Például, és ezekhez igyekszem csak rövid idézeteket felolvasni, hogy ne merüljünk itt túlságosan bele. A szabad akarat kérdése például egy ilyen téma. Ami arról szól, hogy Istennek úgy tetszett, hogy ne egy szolgalelkű, programozott, bizonyos dolgokra programozott lényt alkosson, hanem szabadságot ad az embernek, a döntés, a választás szabadságát. És ez azt jelenti, hogy így választhatjuk azt, hogy helyesen cselekszünk, és jók vagyunk. Idézet következik. Aki csak azért tesz jót, mert muszáj neki, nem jó. Összefoglalva, csak az tud jó lenni, aki gonosz is tud lenni. Csak az tud szeretni, aki azt is választhatja, hogy ne szeressen. A jó és a rossz megismerésének fáját azért kaptuk, hogy kifejlesszük rajta az összes lehetőségünket, és megvalósítsuk létünk értelmét, hogy Isten jóságát beletükrözzük ebbe a világba. A másik kérdés ehhez kapcsolódik, hogy a szabadság a döntés lehetőségével Isten valami kétesélyes dologba vág bele. És ezt úgy fogalmazza meg a könyv, hogy rögtön a harmadik napon, hogy az ember Isten kockázata. Idézet, mert az ember teremtésével Isten kiszámíthatatlan kockázatot vállalt magára. Ez a kockázat nem kevesebből adódott, mint a szabadság adományából. Az ember választhat, hogy Isten akaratát teszi-e, vagy sem. Attól a naptól fogva, amelyen Isten megteremtette az embert, többé nem gyakorolja minden hatóságát. Isten bizonyos szempontból az ember sorsához köti saját sorsát. Az ember Isten kockázata. Ez a gondolat Helmut Tillichétől származik, az utolsó mondat konkrétan idézetszerűen is tőle való. Azért itt ezek nem szokványos teológiai kijelentések, hogy az Isten kockázatot vállal, vagy az Isten azzal, hogy szabadságot ad az embernek, többé nem gyakorolja minden hatóságát. És persze itt nekünk is megvan a szabadságunk, hogy ezzel egyetértsünk, vagy ezt ízlelgessük. Ilyen izgalmas kérdés lehet, vagy teológiai téma a jó és a rossz cselekedetek, és ehhez kapcsolódóan az utolsó ítélet, aminek a vasárnapját nemrég gondoltuk végig. Ehhez a témához a minák példázata kapcsolódik bibliai igeszakaszként Lukács evangéliumából, ez a vezérfonal. És jó példája a könyv kortörténeti felkészültségének ez a nap, vagy ez a fejezet is, mert itt is elmondja például, hogy ez a példázat egyedüliként a példázatok sorában egy valós eseményre épül. Herodes fiainak osztozkodása az országon adja a hátterét annak a példázatnak, amivel Jézus az utolsó ítéletet illusztrálja, a minák története. Tulajdonképpen a magyarázat arról szól, hogy az életünk során adottságokat, lehetőségeket kapunk Istentől, hogy ezeket valamilyen módon kamatoztassuk. Nem szigorú forgatókönyv alapján, hanem szabadon, és talán ez a legnagyobb nehézsége a dolognak. De miért lesz dühös a visszatérő király arra a kendős emberre, aki nem kamatoztatta, hanem csak megőrizte a mináját, a pénzérméjét? Egész egyszerűen a passzivitása mögött rejlő hozzáállása miatt. Idézem, teljesen mindegy neki ura bíztatása. Viselkedését félelemmel okolja meg, de ha valóban félt volna urától, megtette volna, mivel az megbízta. Válasza valójában végtelenül pimasz. Vagy ügyes fogás. Istenre hárul a felelősség amiatt, hogy valaki nem látta el a feladatát. Ez jámborságnak álcázott istentelenség. Annyira tiszteli valaki Istent, hogy nem is engedelmeskedik neki. Olyan magasra emelik itt a vallást, hogy ezt mondják, én kis ember, mivel is járulhatnék hozzá Isten nagy tervéhez, inkább meg se próbálom. És hát a könyv magyarázatait világossá teszi, hogy minden az Istenhez fűződő kapcsolatunkról szól, lényegében pedig nem arról, hogy mit teszünk, vagy mit nem teszünk. További idézet, a tévedéseket meg lehet bocsátani.
az alkalmatlanságot, a téves becslést, a bűnöket és a helytelen cselekedeteket meg lehet bocsátani. Az elutasított kapcsolatokat viszont nem lehet helyrehozni. Ha valaki nem akar Istennel pozitív kapcsolatot ápolni, akkor Isten nem tudja azt ráerőszakolni. A Gábriel zenekar Ki vagyok én című számát hallgassuk. Dobozba zárva, szabadra várva, várom, hogy kiszabaduljak ebből, várok egy hangra a mennyből. Benn a sötétség, kinn van a fény, hol van az igazság, és vajon hol vagyok? Hol vagyok benne én? Mondd, ki vagyok én, mondd, ki vagyok, bármit is mondanál, én tagadok. Mondd, hol az út, mondd, hol van az út, ha te lennél, én leszek az alagút. Mondd, mi a cél, mondd, hol van a cél, erősebb az ész a szívnél. Mondd, hol a fény, mondd, hol van a fény, benne nézd benned, hogy élhetek én. Hozzad a kulcsot, belülről nyílik a zár, de lehet, hogy én vagyok, és te vagy benn, benn, aki rám vár. Mindenki rohan, mindenki menekül, keresi a kulcsot, minden ember keresi, kívül és belül. Mondd, ki vagyok én, mondd, ki vagyok, bármit is mondanál, én tagadok. Mondd, hol az út, mondd, hol van az út, ha te lennél, én leszek az alagút. Mondd, mi a cél, mondd, hol van a cél, erősebb az ész a szívnél. Mondd, hol a fény, mondd, hol van a fény, ha bennem élsz benned, hogy élhetek én. Ha te vagy a fény, én leszek az árnyék. Ha te vagy az erő, ha te vagy a tett, leszek én, majd leszek a szándék. Örömmel vettem, vagy fogadtam azt, hogy különböző zenei stílusok, hangszerelések szólalnak meg. Szerintem ez a sokszínűség passzol a kötethez is, illetve mutatja, hogy azért az egyházban sokféle zenei formáció működik. Amiről még utolsóként szeretnék beszélni a könyvvel kapcsolatban, az a Biblia értelmezése, a könyv szemlélete. Ezt fontosnak tartom elmondani. Azt kell talán leginkább kiemelni ebben a témában, hogy a szerzők Biblia értelmezése nem szó szerinti értelemben tekinti a Biblia szavát változatlannak és relevánsnak, tehát meglehetősen messze áll a fundamentalista olvasattól. Ezt azért mondom, hogy elkerülje az olvasó a csalódást, ugyanakkor pedig nyitott figyelmességgel és érdeklődéssel erre bíztatom, hogy így vegye kezébe a könyvet, mert ez a megközelítés sokat adhat a Biblia megértéséhez. A nem szó szerinti értelmezés, ezt is el kell mondani, hogy nagyon nem egyenlő a szabadossággal vagy az önkényes olvasattal. A szerzők, ahogy erre utaltam a minák példázata kapcsán, és nagyon nagy gondot fordítanak arra, hogy új és újszövetségi kortörténettel és tájékozottsággal beszéljenek, illetve mondják el a fontos információkat. Bevezetést tani, ami a Biblia keletkezésére, a szerzőségre, vagy a keletkezés helyzetének kulturális hátterére adhat válaszokat. Ilyen ismeretekkel szolgálnak, anélkül,
az egyetemi padban érezné magát az olvasó, és szorongjon attól, hogy egy kollokviumon kell számot adni arról, hogy mit tanult a Bibliáról tudományos szempontból. Fontos ismeretek ezek, amik nem összezavarni akarnak, hanem megvilágítani a történetek és a szakaszok hátterét. Mire is gondolok egy másik példa? Például arra, hogy a teremtésről szó esik a könyvben. Douglas és Fogg nem harmonizálják a Genezis első fejezetében található két teremtéstörténetet, hanem elmondják részletesen, megkapjuk az információkat, hogy tulajdonképpen itt két térben és időben egymástól függetlenül keletkezett elképzelésről van szó, hogy hogyan is jött létre ez a világ, és benne hogyan is keletkezett az ember. Tehát más-más kultúrkörnek a nyomait találjuk ezeken a történeteken, de mindkettőnek fontos a tanúságtétele, hogy a világ és benne az ember Isten teremtése, Isten alkotása. Így a konklúzió, vagy hát az összefoglalása ennek, hogy a Biblia nem tudományos beszámoló, hanem ezek a teremtéstörténetek tulajdonképpen hitvallások. És ehhez kapcsolódik a Biblia és a tudomány klasszikus ellentétének a magyarázata, vagy az erről való gondolkodás is. A szerzők azt mondják, hogy tulajdonképpen ez az ellentét nem létezik, vagy nem kellene, hogy létezzen, mert addig nincs konfliktus a Biblia, a teológia és a természettudományok között, amíg ezek nem szólnak bele egymás területeibe, és nem akarnak választ adni azokra a kérdésekre, amikre nem hivatottak választ adni. Idézem, a természettudomány és a hit nagyszerűen megférnek egymás mellett, amíg világos a feladatkörük. A Biblia nem természettudományos szakkör, hanem fontos teológiai mondanivalót öltöztet kora felismeréseibe. És hát a szerzők időnként szellemes idézetekkel is illusztrálják a mondanivalójuk lényegét. Például Edwin Conklint idézi a páros, így szól az idézet. Ha az élet kialakulását a Földön a véletlennel magyarázzuk, az azt jelenti, mint egy nyomda felrobbanásától várni egy lexikon létrejöttét. Schmidilius Gábor a teremtés dalát hallgassuk meg.
hadd hívjam még fel a figyelmet a könyvben lévő extrákra, ezt a nevet adtam itt ezeknek a részeknek. Bizonyos fejezetek előtt találunk ilyen kreatív ötleteket, talán ezek azok, amikkel a Fabian Vogt felesége ellátta az expedícióra indulót, illetve a szerzőpárost. Például wellness inspirációt találunk a 129. oldalon, ami arról szól, hogy vegyük le az okninkat, és áztassuk be egy kicsit jól eső meleg vízbe, és kis fürdősóval üljünk le egy székre, áztassuk egy kicsit a lábunkat, utána szárítsuk meg, húzzunk friss zoknit, nyissuk ki az ablakot, vegyünk friss levegőt, és gondoljunk arra, hogy legesleg belül szabad lábon élünk Istennel, például. Vagy pedig vannak az Érezd jól magad címmel ellátott ugyanilyen inspirációk, vagy ilyen kisebb feladatok, ötletek. Például tedd azt, amit kell egy családtaggal, ismerőssel, olyannal, aki örülni fog annak. És itt lehet, itt sorolja is a szerző, tehát ezek nem az én ötleteim, el lehet menni sörözni, lehet egy nagyot beszélgetni, vagy éppen össze lehet bújni azzal, akiről tudjuk, hogy ennek örülni fog. Az a lényeg, hogy tegyük azt, amiről úgy érezzük, hogy ezt most meg kell tennünk. Tehát, hogy legyünk bátrak. De egy hasonló természetű dolog, hogy süssünk sütit, a receptet mellékelve találjuk a 317. oldalon, süssük meg azt a sütit, és hívjuk át barátokat, és töltsünk el egy kellemes délutánt olyanok körében, akiket szeretünk, és akikkel szívesen vagyunk. De ugyanígy a zenehallgatása, a mellékelt számoknak a meghallgatása is így vezetve inkorporálódik az olvasásba, illetve a 40 napos utazásba. Igen, tehát például a megtérésre, illetve közösségbe hívás bevezetőjéhez ajánlja a könyv a közel számát. Tehát, hogy mindig egy-egy témához átgondolva ajánljon nekünk a zenéket. Vagy például egy hasonló buzítás a templomlátogatás, hogy menjünk be egy olyan templomba, ami lehet, hogy nem a felekezetünk temploma, és ne Isten tiszteletre menjünk, de ha nyitva van, üljünk be, és ott csendben próbáljuk felfedezni, vagy nyissuk ki az érzékszerveinket arra, hogy hogyan, hányféle nyelven szól az a templom hozzánk, miket látunk, és mit tudunk befogadni. Nyílj meg minden érzékeddel, írják, talán üzen valamit Isten. A befejezés pedig, a befejezésnél nem találunk nagy összegző beszédeket, inkább egy rövid elköszönést és indítást a továbbmenetelre, ami nem nélkülözheti a Biblia további olvasását, és amihez a legjobb, hogyha találunk egy társat, akivel megbeszélhetjük az olvasmány élményeinket. A 40. napon az Érezd jól magad című feladat az nem szégyenlős, ahogyan a könyvben talán már úgy kitűnt a többi részben sem szégyenlősek a szerzők. Az utolsó nagyobb egység a végidők felé irányítja a figyelmünket, és ezen belül a földi örömöinket vehetjük számba ennek a feladatnak a kapcsán, és ez így szól. Hiszem, hogy a mennyben csodálatos lesz. Csak sajnos nem tudom, lesz-e ott körhinta. Márpedig én annyira szeretek körhintázni. Ezért aztán még mielőtt búcsút mondok az árnyékvilágnak, és a mennybe kerülök, szeretném a földi élet néhány előnyét kiélvezni, és ehhez tartozik a körhinta is. Neked mi tartozik hozzá? Talán a csokoládé? Egy tűzföldi kirándulás? A friss levegő? Egyszer menni egy kört a Hungaroringen? Egy almafát ültetni? Élvezettel szeretkezni? Látni a naplementét a felhőkarcolók mögött, vagy éppen a Balatonon? Jó barátságokat kötni? Írd fel magadnak néhány földi örömöt, talán a közeljövődben lehetőséged adódik rá, hogy valamelyiket élvezhesd. Akkor hát minden jót, a mennyországban találkozunk. Ez még egyelőre a szerzőnek az elköszönése, nem az enyém. Utolsóként a Mandák Band Áldás légy című számába hallgassunk bele. Érdekes életünk, értelmem mi lehet? Valaki azt mondja, isteni szeretet,
jön fentről, a magasból utat mutatni. Mindig is volt elég fügebor szerelem, hűsítő tiszta víz, napfény és gyermekek, csordultig poharam csak tőle volt. Keresem éjjel, keresem nappal, ahol majd megtudom, miként magasztal az íg, a föld, a nap, a hold, a csillagok. Tágos tél, ahová elvittél, mutasd meg, meddig él, kezed és formálj meg. Ezeket a zenéket egy QR kód olvasóval, egy mozdulattal elő lehet hívni a YouTube-ról, és CD-n is meg lehet majd vásárolni, ha jól tudom. Igen, hamarosan. Hamarosan, igen. És mondjuk akinek nincs okostelefonja, ő? Ő neki a linket odaírtuk. Jó, igen, itt. Tehát ugyanazon a linken megtalálható. Itt található egy link, és az rögtön elvezet bennünket a zenékhez, tehát olvasás közben így tudjuk hallgatni majd. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és remélem kedvet kaptatok az olvasáshoz, illetve a könyv ajánlásához másoknak.